Sziasztok! Zümi vagyok, és ez itt a The Chow. Igazából én most egy bejelentő videóval készültem. Igen, az utóbbi időben nem volt semmi a csatornán, bár nem mintha azelőtt lett volna túl sok minden. Viszont korábban már jeleztem, hogy több mindennel készülök ugyebár, és úgy néz ki, hogy ez sikerült. Most én körülbelül december óta itthon vagyok, nagy többségében. És ugye terveztem azt, hogy beindítom ezt a csatornát. Nyilván azok a vlog videók nem segítették ezt az egész műveletet. Viszont nem is arra szerettem volna építeni. Most van nem is tudom, egy hete, hogy sikerült beszereznem minden szükséges dolgot, amit így elsősorban megterveztem. Úgyhogy innentől kezdve, most, hogy már minden meg is jött, ténylegesen, és nagyjából kezdegetek beleszokni abba, hogy mi is van. Én úgy gondolom, hogy tudok vállalni olyan szinten a csatornára tartalmat, hogy élvezzem is, és ne menjen más dolgok rovására, illetve ha valaki esetleg ide tévedne, ő ugyanúgy élvezhesse az egész dolgot. Na most én ilyen szempontból nem fogok spoilerezni, hogy mit tervezek, vagy mit nem. Nyilván gaming tartalom lesz elsősorban, az a legegyszerűbb. És sajnos, ha azt nézem, akkor a legigénytelenebb tartalom is ilyen szempontból. Bár lehet, hogy van annál igénytelenebb, de főként gamingre tervezek, amit sajnos sok közöm nem volt az utóbbi években, legalábbis gépen nem. Úgyhogy most már szabadon játszatok, amint beszereztem a kellő felszerelést, erről talán majd egyszer később beszélek. Nem is tudom, mit mondjak még, hát lesz olyan álomprojekt, úristen, ezt most miért mondtam ki. Projekt, maradjunk ennyiben, ami nagyon aprólékosan kell kidolgoznom, és szeretnék vele foglalkozni a csatornán. De az ugye nyilván sok idő lesz, mert nagyon apró kis dolgokkal kell felépíteni. Illetve lehet, hogy egy picit olyan monotonnak tűnik, majd meg hézagosnak az egész, de remélem majd valahogy alakul. Tehát terveim mindenképpen vannak erre az egész lebonyolításra, hogy mit szeretnék a csatornára. A tényezők nehezítik a helyzetet, de majd valahogy megoldom, miközben mondjuk ezen az egy eszközön tudok bármit is felvenni, és közben még nem leszek itthon, ugyebár. És ez nyilván nem egy nagy streamer megoldás lesz, hanem egy kis videós. Bár ez szerintem lejött a lényeg. Korábban is már azzal, hogy telefonon csináltam ilyen kis vlogszerű tartalmakat. Mondjuk az biztos, hogy néha jobb volt csak úgy beszélni a semmibe.
konkrétan mondjuk a telefonomnak, és azon keresztül nektek, ha valaki megnézte. Mint mondjuk, nem tudom, nem csinálni semmit. Hát azért abban a jó kis vizsgaidőszakban a beadandókkal kellett egy kis kapcsolódás néha. Meg hát amúgy most reggel van. Ilyenkor még nem nagyon van ébren senki. Pláne most, hogy így nyár van. És hát nem mondom, de a hálózat sem a legextrább. Úgyhogy most még az is kímélve van. Úgyhogy én igazából annyit szerettem volna, hogy lesz folyamatos tartalomgyártás, amennyire csak tudom, megteszem. Lesznek nagyobb és kisebb dolgok, amik lesznek, de nyilvánvalóan nem egy hatalmas kavalkád lesz mindennel is a csatorna, hanem elsősorban csak néhány kicsi dologból indulok ki hosszú távon, aztán majd ugye, ahogy több idő lesz, olyankor beújítok valamivel, amivel csak tudok. Úgyhogy ez a videó ennyi lett volna. Köszönöm szépen, ha esetleg megnézted. A következő és tulajdonképpen az első számú videóban találkozunk. Sziasztok!